vörös fércse szerencsére nem tartozik a veszélyeztetett fajok közé, ugyanakkor fontos szerepe van mind a környezetnek és a környezetben élőknek jó, hogyha a vércsék jelen vannak egy területen. Tehát tulajdonképpen ennek a vércsevédelmi akciónak nem az a célja, hogy megmentsük a vércséket, hanem az, hogy minél több legyen belőlük itt a Nyugat-Dunántúl régióban is. Ugye azon túl, hogy az alapvető feladatunk tényleg az ügyfelek ellátása, egy jó minőségű szolgáltatás biztosítása, de ez a saját belső értékrendünk, meg a világ elvárás, és hogy tegyük ezt úgy, hogy ez minél környezetbarátabb, tudatosabb legyen, hogy óvjuk a természet értékeit. A vörös fércse egy kistermetű ragadozó madár. Ezek a madarak elsősorban rágcsálókkal táplálkoznak. A nyári időszakban tavasztól őszig ezt az étrendet kiegészítik rovarok is, tehát szöcskékkel, egyebekkel is táplálkoznak, de a fő az mindig a pocok és az egér. És ahol egy ilyen vércse család megterepedik, ott a környéken éves szinten legalább 3-4 ezer rágcsáló az, ami eltűnik. A 132 kilótos távvezetéki oszlopok mérete és kialakítása teszi azt lehetővé, hogy elhelyezzünk úgy biztonságosan ilyen költőládákat, amelyek egyrészt megfelelnek a célnak, tehát kellő magasságban vannak, ami még jó a vércséknek, és hát tulajdonképpen semmilyen kockázatot nem jelentenek nekünk sem az üzemeltetés és a dolgozóink számára sem. Természetvédelem most már évtizedek óta használ úgynevezett költőládákat a megtelepítésükre. Ezeket nagyon jó hatékonysággal foglalják el, szeretik ezeket. És az egész programnak az lenne a lényege, hogy a nagyobb nyílt területekre, ahol az EU Hungária, az ERT távvezeték tartó oszlopai állnak, ott minél több ilyen ládát felhelyezzünk, és akkor ebbe a vércsék megtelepedve aztán vígan élhetnek. Amikor a szerelők meghallották, hogy egy ilyen feladat lesz, hogy most vércse fiókákat kell a költőládából kiszedni gyűrűzés céljából, különösebben nem lett. Én jobban meglepődtem szerintem a feladat hallatán, mint ők, ugyanis, mint kiderült, volt már ilyen. Pontosan ugyanolyan feladat, mint a többi, az előkészítése és a befejezése. A végrehajtás annyiból más, hogy azért nem ezt tanulták a srácok az iskolában, de hát egy rövid eligazítást követően az, hogy hogyan kell megfogni a fiókákat, mire figyeljenek, milyen kockázatai vannak, ezt azért megtanulták. A madarak gyűrűzésének a fő célja az, hogy egyfajta személyi igazolványt kapjanak ezek a madarak. A fémgyűrű az egy tartós megoldás, ott is az azon olvasható kód az teljesen egyedi, míg a műanyag nagyobb, színesebb, messziről jobban látható gyűrűnek az a szerepe, hogyha mondjuk elrepül egy vörös fércse, és tényleg egy fotós arra jár, vagy pedig egy jó távcsővel rendelkező valaki, és nagy Isten sikerül egy fotót készíteni róla, vagy leolvasni azt a kódot, ami ezen a színes gyűrűn szerepel, akkor ezáltal van egy újabb adatunk erről a fajról. Itt arra kellett figyelni, hogy azért ezek a fiókák valamiféle ellenállást fognak tanúsítani. Ez meg is történt, ugye a kollega, ahogy beszámolt, egy kicsit megcsipkedte a kezét, illetve a kesztyűjét, mert ugye egy mechanikai védőkesztyűt viselt a kollégánk. Illetve még tarthattunk volna attól, hogy a szülő madár esetleg valamilyen akcióba kezd, de békésen a távolból figyelték az eseményeket. A vércsevédelmi akciónak egy fontos pontja, hogy bárki beszállhat ebbe a természetvédelmi programba. Úgy alakítottuk ki ezt a szisztémát, hogy aki szeretne adományozni a vércsek számára otthon, az megteheti. Az Őrségi Nemzeti Park honlapján részletes leírás olvasható arról, hogy miképp lehet ezt megtenni, és várjuk azokat a magánszemélyeket, vállalkozókat, akik úgy érzik, hogy szeretnének tenni a környezetünk gazdagításáért, megőrzéséért, és szeretnének a vércséknek otthont adni.